Jó, kezdi? Aha. Na? Köszönöm. Sziasztok, én Ricsi vagyok. Itt vagyok én is, Bálint. És itt van velem Bálint. Na? És battleflippezünk. És nagyon jó játék. És nem szoktunk nyerni mindig, de amikor sikerül, hát Ja. az előző videóban majd nem sikerül. Én is sem volok vele! Ja, és iratkozzatok ránk, meg lájkoljatok. De úgyse fogtok, mert rosszak vagyunk. És a Playtházra is iratkozzatok fel, meg lájkoljátok. Az meg volt, és egy dáb. Az nem volt meg. De. Leesett. De ó. Hát akkor nem volt meg szomorú, de. Sajnálom. Ó. Ez a videó nagyon jó lesz. Remélem jó érzitek magatokat. Ja. Mert ha nem, akkor soha többé nem fogunk videózni. Soha. Hello, goodness, my old friends! Aj! Egyszer ki fogunk menni a focipályára, és ott is videózni fogunk. És kapura rúgunk. Jó, szép. Felső kapufázunk. Kapufáz kihívás lesz. Kapufa. Nézd. Eddig egy null van nekem. Ma a kamerát nézem, nem ezt. Hello. Oké, majd utána megmondom, mit támadtam. Rosszak. Nem, vicces. Hülyeséget. Majd egy másik videóba. Következő itt a Márta néni. Mi most köszönjük neki. Nem, ez is ez. Az majdnem, figyelj, így állt meg. Tudom. Majd. Na, add. No! Köszi. Na, ez fájni fog. Ó, majdnem. Mi? Egy. Utána a gyengébbik kezeddel kell. Én a pallon nem tudok dobni. Én se. Úgyhogy Jókat tudok. én is. Egy van. Aha. Egy. Ja. Ennyibe? Hány van? 3 perc, 26 másodperc. 20. De hány van? Ja, mibe? Ki? Ja, egy. Hát, ez nem fog nekem. Nekem sem. Megdobom! Na, így felállok, és úgy videózok, oké? Nem állt meg. Sikerülni fog, gyerekek! Sikerülni fog! Add majd ide. Motherfucker, majdnem. Nekem majd tenni töltőre. Majd igen. 2-1. Aha. Hány százalék? Mindjárt nézem. 15. Ez mi? Hogy megállt így? Na, dobok még egyet. Na úgyis te fogsz győzni. Majd föltesszük 5-re, és akkor majd
majd amikor kihozom, megint videózom. Olyan. Hány van? 2-1? Aha. Jó hallottam? Adja! Megállt pedig! Jó, Ezek megállt hülye gyerek kettő, beütött. Tessék. Akkor én is kettőt dobok. Jó, de passzolni akartam, csak oda akartam adni. Videózok, azért nem megyek oda érte. Mindjárt 6 percre megy a videó, szerintem majd, hogyha szólok, hogyha 6 perc. Majdnem megállt, hogy legurul. 6 perc, na, szerintem mindjárt vége. Még dobok egy utolsó. Utolsó 2 dobok. Ja. Az utolsó megállt. Nem. Az utolsó megállt. 2-2, akkor is. Ez lesz a világon a legutolsó. Nem ért. Három. 3-2. 3-3. Akkor 3-3. Mindegy, nem tudom már. Nem számoltuk. Ezt elfelejtettük. Na most már csak te dobsz. Miért csak én? Mert te akarsz. Na most már csak te fogsz. Igazából mindjárt elköszönünk úgyis. Azért. Ja, nem mutassuk azért a házunkat be. Várja, most én jövök. Megállt. Lég! Megállt. Sírok. Na, nekem egy kis nehezítés, ballak-e? Miért? Ne, én vezetek azért. Ez hallak, ez úgy menjen, hogy ebben be. Igen, és mindjárt megdobod hallak. Adjad? Én is egyet hallak. Aj, nem azért? Nekem is most már bajlak kell. Nekem is bajlak kell. Jó. Az jobb volt. Hú, van. Majdnem. Az jobban csináltad! Ez bal! Jó. Akkor elfogadjuk 6, azért. 5. Te jössz. Na, Kibírsz egyenlíteni? biztos. Az előbb ballal vagy jobban dobtam. Ballal. Ja. Ne oda földobjuk most. Miért? Jó, ez nem ért. Ez nem ért. Ez nem ért. Jó, ez is ért 7-5. Mi volt az? Istenem! Mi volt az? Várja. Ballal dobok már inkább. Aj! De te jobban dobsz! Te is abban dobtál először. 2, de te legalább 6-ot. Akkor ez a 2 nem ért. Oké, akkor 6-5. Nem állt meg, így állt meg. De az hogy megállt már? Hogy gurult? Így legurult. A cipő, Márka, Nike. Na dobjad. Jobban volt. Ballak-e? Ja. Akkor nem ért. Hol nem. Tessék, te is.
Hakuna Matata. Hakuna Matata. Milyen csoda szép szó. Hakuna Matata. Majdnem azért. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Így lehetetlen. 5-5 van. Na, 6-5. de legyen 5-5, mert akkor egyenlő legyen jó. Jó van, akkor mindegy. Meg át 6-5. Hogy legyen 6-6 inkább. Jó? Akkor marad neked is, meg már nekem is. 6-6! Úgyhogy Deb! Hakuna Matata. Ja. KCK 663. Hülye gyerek! Folyik. Az a pisad. Amilyen... Nem! Az meg tényleg folyik. Fogd meg. Fogd meg. Hakuna Matata. Az alján. Már 11 perc elmúlt, te! Leállítom a videót. Sziasztok! Sziasztok, iratkozzatok fel, vagy dobjatok egy lájkot. Sziasztok!